A katolikus tanítás nyilvános és hivatalosan meg van fogalmazva, tehát nem egy-egy katolikus magánvéleményéről van szó, hanem benne van a katekizmusban. A tanítás természetesen tartalmaz olyan pontokat, amelyekkel például ateisták vagy nem keresztény vallásúak, vagy akár a többi keresztény felekezet sem értenek egyet, hiszen hogyha egyet értenének, akkor katolikusok lehetnének. De a világ mégis mintha azt várná, hogy a katolikusok se értsenek egyet a katolikus tanítással. A nem keresztények felhorkanhatnak azon, hogy Jézus az egyetlen megváltó, protestáns testvéreink pedig azt sérelmezik, hogy a katolikusok az egyházat hiszik a hitletétemény őrzőjének. Hogyan lehet ezt a feszültséget szeretettel, de az igazságnak híven kezelni? Igen, egy nagyon fontos, meg gyakran az egyházzal szemben felhozott probléma, hogy úgy tűnik egy rendkívül intoleráns nézet ez a katolikus hit. Egyetlen üdvözítő van, Jézus, akit nem vagyunk hajlandók, vagy úgy gondoljuk, hogy ő nem azon a szinten van, mint Mohamed vagy Buddha, hanem ő valóban az élő Isten fia, és egyetlen egyházat alapított, amely a kegyelmi eszközöknek a teljességét birtokolja 2000 év óta lényegét tekintve változatlanul. Tehát látszólag ez a tanítás valóban egy kicsit nagyképűnek, meg intoleránsnak tűnik. Hadd fordítsam meg ezt a vádat egy kicsit. A mai világunk azt mondja, hogy nincs egyetemes igazság. Nem lehet megismerni az egyetemes igazságot, mert minden ismeretünk szubjektív. Ki így látja, ki úgy látja. Az élet nagy kérdéseiben, az erkölcs, az élet értelmének a nagy kérdéseiben a végső igazságot egyetlen ember sem mondhatja, vagy követelheti magának. Látszólagosan ez egy nagyon toleráns magatartás, mindenkinek a véleménye egyenlő súlyú. Valójában nem annyira toleráns, ugyanis van valami, amit a mai modern világunk nem hajlandó tolerálni, amit el akar pusztítani a közbeszédből és az emberi gondolkodásból, mégpedig azt nem tolerálja, ha valaki még kimeri azt mondani, hogy létezik igazság, és az nem teljesen azonos a hazugsággal, létezik jó, és az nem teljesen azonos a rosszal, létezik fehér, és az nem teljesen azonos a feketével. Az ilyen emberre azt mondják, hogy intoleráns, nagyképű, erőszakos, fundamentalista, stb. Az ilyet a közéletben mindenfajta módon megbélyegzik és próbálják eltüntetni. 16. Benedek pápa úgy nevezte ezt a mentalitást, hogy a tolerancia diktatúrája.